Eltelt egy újabb hét, visszahoztunk végre egy olyan autót, amit nagyon várt mindenki. Nem feltétlenül pontosan ugyanazt, de azt vissza, mert láttál már Kobrát. Tényleg, Scorpiót is láttál már fiatalabb korodban. Azt láttam, azt láttam, azt én is egyébként Afrikában. A Vitarát hoztuk vissza 1.6-os szívómotorral. Tehát azt mondom, jó, úgy néz ki. A ferdítésnek a nagymestere. Tehát, hát matekolok egy kicsit, Suzuki. Hogy elmenjek valahol a mesdjén. Tehát ez egy Suzuki Vitara 1.6 szívó nyári gumi, és van hozzá egy Cobra, amelyről a tulajdonos elmondott egy ilyen komolyabb installációt. A felét értettem a betűket meg a szavakat, de ahogy össze voltak rakva, azt nem feltétlenül. Remélem valamelyik őtök figyelt, és el tudja mondani, hogy mi ez. Megnéznéd a Rallycross világbajnokság első futamát? Bántáznál egyet velünk? Dubaiprogramok.com Speedzone csomag. Gyere velünk Dubajba! Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modellautóbázis. Hát gyakorlatilag ez egy Cobra replika, ugye rengetegféle van, ez a műhely, amik ezt csinált, ez a közép teteje, és ugye smallbox van benne, ilyen 427-es smallbox, ami most ugye nem a full 650 lóerő teljesítményre van, vissza van folytva, ilyen 500-550. mondott. Igen. Jelenleg még bejáratos, ami még jobb hír. Igen, nem forgathatjuk csak 6500-ig. És ugye ez tényleg egy ilyen őszinte autó a régi korból. 6500. Mert hogy tényleg nincs benne elektronika, az nem, hogy ESP nincs, hanem semmi nincs. ABS nincs, kormányszervó nincs, gyakorlatilag ugye karburátoros, tehát a injektor sincs. Úgyhogy ez tényleg egy ilyen régi, klasszikus sportautó. Ez amikor a Tramannál mondták, hogy az az extra, hogy kifele nyíló ajtó. Igen. Itt van öv, és szervó sincs a féken, tehát hogy izomból kell nyomnunk. Úgyhogy, mondta viccesen, hogy reméli, hogy lábgépeztetek az elmúlt járunk időszakban. edzeni, de nem feltétlenül erre. Hogy a hűtőszekrényt oda. Ami még érdekes, ugye, hogy az 550 lóerőhöz körülbelül 1000 kg páros. Driverral együtt, igen. Úgyhogy az még egy izgalmas játék. Láttál-e már egyébként ilyet, és mentél-e már ilyesmivel? Nem, de régi vágyam volt, hogy valami hasonlót ilyen Cobra-szerűséget kipróbálni. Ugye ebből már úgymond eredeti, nincs, mindegyik egyfajta replika, utánépítés. Bár hát ez egy nagyon-nagyon ígéretes darab. Ugye elmondta a tulaj is, hogy meg se lehet satszolni az árát idézőjelbe, mert ahány darab annyiféle. Ebből nincs két egyforma, tehát nem ABC típus van, hanem az ABC kicsit rövid hozzá, annyiféle típus, de hát ez az 550 lóerő, 1000 kg, ez mindenképp egy elég jó párosítás. Meg amikor melegített, akkor vettük észre, hogy nem váltott nagyon sokat, nem, és bárhonnan ment a kocsi bármerre. Egész jól elgyorsult így látványra. Azzal fogunk kezdeni, mert ő is melegített rajta, de ti is fogtok melegíteni, mert azért ez a szervó nélküliséget meg kell szokni. Még annyit ajánlanék, mielőtt itt elkezdünk játszani, hogy ha ide fölklikkeltek, akkor meg lehet nézni azt, hogy Pista még 2017-ben volt a Shelby gyárban, és ott látott ilyet Bencével. Elég érdekes adás, ti pedig addig játszátok le, hogy kikezdj. Már Pistát, tehát láttuk a kocsit. Gyakorlatilag ez az összefüggés. És ezért hoztuk vissza, mert végül is így már volt itt. Így. Azért gondolom, hogy játszátok le, mert egyébként azt néztem még, hogy fakormány van benne, azt majd lesz fogni ilyen idegkéz. Fa lesz fogni. Igen. Lehetsz megfogni a fa. De egyébként odaadom a bőrkesztyűt, amivel hajtom a keresztszéket, ha akarjátok. Van itt ilyen kesztyű. De szerintem a versenyző kesztyű még rosszabb rajta. Az biztos, hogy rosszabb, csak így sem lesz annyira hideg. És akkor a tulajdonos úr megy beindítani. Annyit kérek, hogy az ajtóra ne támaszkodj. Persze. Ezt a övet nyilván ismered. Igen. Ide támaszkodj oda, és úgy egyszerű beülni. Jó. Tudok hozni bőrkesztyűt, hogy te kell. Nem. Megoldod. Annyira nem hideg amúgy. Nem, de úgyis. Jó. Aha, tehát kicsit még így balra vannak csúszva a pedálok. Igen, azt szokni kell. Az eredetileg jobb formányos volt, akkor meg jobbra voltak csúszva, és képzeld onnan átülni, de milyen Igen. Ezek a fontos információk. Nem kell semmit csinálni. És kész. Figyelj, mint a Paksot indítanák be körülbelül, olyan hangja, nem? Paks 2. Ez a fakormány azért ez arról néz ki. Úgyhogy nincs szervó. Igen. Meg hát az ülés is
Nagyjából derekadik tart. Ugye a hangja jó? Óriási. Jól áll a Csabinak, és úgy arrébb megy, na. Tehát, Hát van bár erő. nem a Csabi. Azzal, hogy fekete füst jött a motorszédről. Aha, üzemanyag szerintem túl sokat. Nézd még egy kört? Nem, próbáljuk meg. Azt megkérdezi, te tényleg körbe akarsz menni? Ezzel? Él el. Mennyi van beleírva? Olyan, mintha én kétszer-háromszor fordulna be. Igen. Szerintem jéghideg az a szemiszlik még. Csodás hangja van. Na halljuk. A mért köridő 50,500 ezred. 50 és fél. Alfa 124 Spider, azon se volt tető, és Countryman GCV közé. Ja, GTA, meg ilyenek, ami most nem rég volt. Szerintem ne is sokat várjál, mert hogy a kerék minél kevésbé hűljön ki, bár úgyse használod ki nagyon. Cseréljétek ki magatokat. Hello! Annyit kért a tulaj, hogy az ajtóra ne támaszkodjunk, csak ide meg ide. Aha. Itt a fordulatszámmérő. Jó messze van. Hát én nagyon megtisztelősen. Igen, láttuk. A nem létező ajtót maga a motor úgy rázza, de le akarna szakadni. Nagyon hangos, úgyhogy megvárjuk, míg elmegy, és utána majd egyeztetünk. Úgy is melegít a haver is. Hiha! Oldalt vannak a pedálok. Megint oldalra vannak a pedálok. Az úgy ülsz, kész. Ja? El se érem. – 50 és fél kereken, tehát 50,500, ami Alfa 124 Spider mögött van. Nagyon-nagyon menőn nézett ki. Nézd, Tudom, hogy egy ilyennel félelmetes lehet menni, úgyhogy Igen, nem ez- erőltetjük ez- túl. nem igazán mérvadó, hogy milyen kört mentünk, azt kell mondjam, tehát fogalmam sincs, mit lehetne ezzel venni. Én ezt nagyon megtiszteltem inkább ezt az autót, mert... A megtiszteltetés, hogy mehetünk egy ilyennel. Így nagyjából. van, így van, Igen. tehát ez most nekünk élmény, remélem a nézőknek is ez át fog jönni valamennyire, hogy ez mekkora dolog. Fantasztikus a hangja, imádnivaló, tényleg vezetni kell az autót, nincs se szervokormány, se fékrásegítés, se semmi. Amivel semmi bajom nincs is, tehát tök jó. Egész jól fordul, tehát úgy viszonylag összhangban van. Így is félelmetesen erős. Hát a célegyenesbe láttam, mikor kiegyenesedett és megrúgtad. Igen, pedig csak olyan nagyon tisztelettel, tehát úgy nem is igazán nyomtam rá. Brutális. Nagyon komoly, nagyon komoly. Tehát azért mondom, hogy lövésem sincs, hogy mit lehetne ezzel Tehát lehet, hogy úgymond tud menni. kettővel is jobbat menni, Valószínű. mert hogy nem tudjuk. Valószínű. Nem tudjuk, hol lehet a vége. De ezt nem merném de kipróbálni, ez így- az az de ez így is igazság. nagyon szép, tehát- Úgyhogy Csoda, nagyon látványos. ott először, mikor a felvezető kört mentem, vagy a bemelegítőt, és megálltam, akkor kicsit izgultam, mert ilyen fekete füst jött ki a motorháztető alól, és lefulladt. Úgy mondom, most mi van ez a Igen. bejáratos motor, de aztán nem volt semmi. Ugye karburátoros, lehet, hogy ott kicsit túlszívta magát, Igen. vagy valami.
mint a rakéta megy előre. És onnantól alárugnának konkrétan. Nagyon megindul. Nagyon. Mérföldidő 51,713 ezred. Kapott egy másodpercet, úgyhogy De azért nem mondom, számít. ez nem számít. Az én köröm se számít, ez nem volt Óriási. gyors kör. Még nagyon jól nézett ki, hogy így próbált kapaszkodni Igen. a kanyarba. Tehát Hát láthatóan. messze van eleve a kormány, Igen. alig éred el. A pedálok el vannak csúszva, mert olyan széles a kardán a lagút, hogy a motor hátul van, hogy nem előtted van, hanem mintha a féket nyomnád, akkor nyomod a gázt. Ó, annyira el Akkor a vannak tolva. kuplunknál van a fék, a kuplung meg teljesen a szélén. Tehát Na neked is megvolt az elképesztő élmény. A Csabival közben kiértékeltük, hogy teljesen mindegy a köridő egyébként, Igen. mert hogy ez a nagy dolog, hogy egy ilyet egyáltalán itt kipróbálhattatok. Igen, meg hogy az elején rádöbbentem, hogy jó, hogy nincs szervó semmiben, mert el sem érem a pedált. Tehát, hogy így, Mondjuk úgy, pláne tehát, hogy így ültem elő, hogy ki tudja nyomni a kuplungot. És ugye ehhez képest már főleg nem mertem sehol és sehol se beesni. Ettől függetlenül tök jó ereje van, az érződik. Ugye a váltogatással nagyon erőltettük, szerintem te se, Nem. mert tényleg kicsit fölösleges is. Igen. Meg érződik rajta, hogy ez még nagyon friss ropogós autó, tehát hogy itt még azért majd szépen minden beáll úgy, ahogy kell, és akkor utána majd jól fog működni. Hát amúgy meg brutális. Az is érződik kanyarokban, hogy annyira könnyedén fordul, tehát hogy ebben a gumiban is meg van bőven, mindenben van. Tehát, hogy Nyilván azt mondjuk a Csabival, hogy itt sok-sok másodpercről nem beszélünk persze, hát még, csak ezt, de hát ezt nincs ember, aki ezt most itt kimeri autózni. hát meg nem akarjuk egy vadi új autót Hát nézd, tönkretenni. van, aki kimerné, csak az felelőtlenség Igen. szerintem. Igen. Így hidegbe főleg, tehát hogy és mondom így, hogy el se érem a pedálokat, tehát hogy igazából ez egy ilyen érdekes. Én inkább azt mondtam, hogy szerintem itt maga az élmény, tehát ugye, hogy nekünk szerintem ez szenzációs élmény, egyáltalán egy ilyen nem mehetünk. Óriási életstílus ezzel itt Persze. gurulni, hogy hát ha ez visszajön Hát meg ez a egy hang, kicsit. ami minden pillanatban így betölti Igen. a teret. Hát meg a mindkettőtöknél a célegyenes ráfordító egyenes, és onnan, ahogy így megindul, hát ez meg a- ordinári. Például az M5-tel ugye jó néhány hete mentünk marha jó időt, de fennülsz egy kakasülőn, Igen. tényleg így mintha egy lövész. Itt izé. meg lennülsz a betonon. Itt meg lennülsz a betonon, tehát hogy az egész egy teljesen Ezzel más úgy is életstílus. gyorsnak érzed magad, hogy nem kell gyorsan menni. Igen, így. Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk az Xperion Kft. Térjünk át egy olyanra, amivel mehettek. Amivel lehet gyorsan menni, és egyébként a Ha nézők már el az is... érzelmekről beszélünk, Igen, na most itt a magyar valóság. Az egyik legnagyobb darabszámon eladott magyar gépkocsi 2018-ban, Vitara 1.6 szívó, nyári gumi, nagyon várják az emberek, hogy mutassatok Menjünk vele is valamit. Csapjuk szét szerintem. sorsoljunk, hogy Teljesen mindegy, valaki menjen. 4 kezes. Igen. Megyek én, Menjél. na akkor hamarabb aludhatok, míg ő megy. Így jó. beszélhetünk még a Cobráról inkább. Nyugodtan. No, még Nem mondhat, sok mondani valóban. de egyébként röhögni fogtok, a Vitarát hozzuk vissza nyári gumival, az szinte minden adás alatt 2-3-an megszólítják. Nyilván Igen, de Vitara azt ezt azt szeretnének. a turbósat, az 1.4 turbo, turbo. igen. Hát most egy az egyébként megdöbbentően jó volt, ezt el kell mondani, tehát most kicsit nem jogosan vagyunk ilyen negatívak ezzel az autóval. Nyilván a valami tehát miatt vagyunk így azok, van, igen, tehát de egyébként imádjuk, és egy ilyen nagyon jó Cobra volt. mellett nem lehet lelkendezni egy Vitaráért. De ugye azt ezerszer elmondtuk, hogy a Vitara és azért ment olyan jót, mert könnyű a súlya. És az Így ebben van. is így van, tehát majd meglátjuk, de szerintem itt is nagyon benne van a potenciál abban, hogy Ugye, még nagyon régen az eredményt hozzon. ősidőkben, mikor ezt elkezdtük, volt egy ilyen 1.6 szívó kategóriánk, ha emlékszel. Igen. Hát Szerintem én abba ott oda abszolút esélyesnek gondolnám. Igen, ott még oda tud majd piszkítani. Nem is akarok tippelni, hogy Hallod? hova lesz jó. Mert Ez az életérzés. Ez a hungarikum, ja. ez a magyar Magyar életérzés. életérzés. Igen.
Az előző az egy ilyen nagyon gazdag brit, vagy monakói. Már akinek van autója már. Hát tök jó kocsi ez. Hát most igen. Olyanból nem járhat mindenki onnan. A magyar életérzés az a buszmegállóba áldigálás. Hú, de téged szeretni fognak páran. Hát engem így is szeretnek. Na, csőváz! Auf Wiedersehen! Egyébként tény, hogy a Cobra nem a magyar utakra való semmilyen szinten. Nem. Se a pénztárcához, se az utakra. Nem. El sem tudom képzelni, hogy hol tudnál vele autózni egy normálisat. Szóval ez azért szenzációs. Nagyon. És mondom, ahogy kívülről kinézett, hogy egy ilyen közlekedik itt a pályán, Hát meg ha valami értékálló, akkor szerintem ez az. Ez nem veszít, ez főfele megy, igen. Én értem, hogy sokba kerül, nagyon sokba, vagy még annál is picivel többe, de ez 10 éve is komoly érték volt, és valószínűleg 10 év múlva is ez lesz. Vagy még több. Igen. Amikor már nem lesznek ilyen autók. Amit tényleg fékezni kell, kuplungolni, váltani, nincs ABS, nincs ez, nincs az. Igen. Igen, és hát nem a 120 g kilométer hát ez mondjuk nem pont erről. Ez nem az a műsor. Figyelj, továbbra is azt kell mondanom, hogy ez a Vitara még ezzel a motorral is, és ezzel tovább nagyon jól mozog, nem dülöngél. Felháborító, hogy megy. Nagyon tehát annyira szériaautós a mozgása. Jó, most csak ne arra úgy nehezen tudok lelkesedni most így. Nem baj. 13,390 000. Itt lenne a CX-3 előtt, és az e-Golf mögött, meg CX-5 2 liter, tehát azért azokat megveri. De sajnos a 51-828-at tudott az S térigumival, hát de hát ne is akarjuk ahhoz hasonlítani. Ne. Azért az 1.6 szívó az bőven odébb van, mint az 1.6 turbo, most ha nyári gumi, ha nem. Igen, de hát egyébként meg mindenki mögötte van gyakorlatilag. Na, mondjátok, hogy a térokot legalább megvertem. Mik az élmények? Ez tök továbbra is tök tisztán mozgott. Állható autó, hát nincs benne motor, úgy erős. Igen. De attól független könnyeden mozog, mindent megcsinál, a rajtot elrontottam, tehát szerintem ebben még van. Nagyon szerintem van. Csabi, nézd meg, hát ha még valamit ki tudsz préselni belőle. Igen, az e-Golf mögött van pont. Hát a térok az 52.661, és sajnos az 1 literes Arona, az pedig 51.932, és ugye 51.800 volt a Vitara S-térigumival, de hát ugye nem lehet egy lapon említeni se a turbomotort meg a szívót. Hát a turbo azért sokkal jobban halad. Igen. Ez olyan kis... A mozgása meg látszott, hogy a súlya ennek is nagyon-nagyon el van találva. Mögötte van azért nagyon sok minden, Santa Fe, Kuga, Outlander, na azért 1.6 turbos Ford Focus 180 lóerővel, Zafira OPC, i20, hát nagyon sok minden van mögötte. Bejárati ívtől tud gyorsítani. Hát nem tud, mert hát nem tud, de szeretne. Tehát, hogy rányom a gázra, úgy mondanám, hogy onnan. Mért köridő 52,975 000. Okos legyél, kikaptál, mint egyszer. 975 000. Hát figyelj. Emlékszel az 1.6-os dízel 120 lovas Civicra, amit neked ki kellett próbálni, mert az milyen marha jó autó? Igen. Azt megverte. Teljesítményben ugyanott vagyunk. De meg még egyszer hangsúlyozom, megverte. Megverte a Colt CZT-t. Na, az már baj. Hyundai i30 1.4 Turbo Fastback. Azt is megvertük? Azt is. Igen. Elég érdekesen állt be. És nem mondjuk el neki, hogy ő nyert. Hát pedig de.
Figyelj! Egy pár százat kellett volna, hogy az 1.6 szívó Vitarával is meggyalázd a piros kocsit. Pár százat! De nagyon szépet haladtál előre, mert a CZT-t, ami pár hete volt, de i31 1.4 turbo fastback-et is lenyomtál, 52.900, úgyhogy azért az egy mértanilag jobb idő, mint amit a fiatalember hajtott. Szép volt. Tök jó. Tehát mit tudom mondani, tényleg felháborítóan jó ahhoz képest, amit vársz lehetne tőle. várni egy ilyen autótól szerintem, tehát abszolút a maga nemébe hozta ugyanazt, mint az 1.4 turbo, tehát az 1.6 szívó kategóriába, ha nevezhetjük úgy, szerintem minden autónál gyorsabb volt, amivel valaha mentünk, ilyen 1.6 szívó. Elképesztő könnyen vezethető, mindenen keresztül megy, semmi váratlan nem csinál, jól mozog és könnyű. Figyelj, nem fog elromlani valószínűleg. Szívó. Kimegy a világból. Hát figyelj, nagy rugalmasságra azért ne számítsunk, de... Hát aki azt akar, az vegyen Én el. rugalmas vagyok, hazamehetünk. Ennyi. Érdekesen néz ki a Cobra telemetriája, hiszen talán most először egy régebbi autóval Csabi ment keményebben. Ahhoz képest, hogy bejáratos volt a Cobra motorja, Csabi jobban kihúzatta a fokozatokat, és így 3,3 másodperc alatt el is érte a 60-as tempót. Elképesztő lassulási értékeket ért el Csabi, az 1,67 G-vel, míg Jani talán túlzottan is vigyázott a kabrióra. Kanyarokban jobb csak Jánosunk, de 8 km/h-val lassabb a maximális sebességben, mert váltogat folyamatosan. Csabi 109,13 km-ig lendíti a sebességmérő mutatóját, és gond nélkül nyer. Tudjuk, hogy Vitara estig értünk, de egyelőre csak a Shima jutott most nyári gumival. Az egyforma rajt után Jani alatt nem gyorsul annyira a Suzuki, így Csabi 4,7 másodperc alatt van 60-on, majd a hátsó egyenesben Jani alatt újra gyengébb gyorsulást mutat a Vitara. Ennek is köszönhetően Csabi 100,6 km/h-val éri el a max-sebességet, és hiába javul fel Jani a pálya végére, már nem tud fordítani. Ez jó is volt zárszónak, addig is még nem vagyunk, keresetek bennünket internet oldalakon, Facebook, YouTube, Insta. Sziasztok! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami nagyon szuper speedzónos tudsz kell, irány a webshop.